város legszebb teréről fogunk ma beszélgetni. Kérdés, hogy ez-e a legszebb tér. De még inkább kérdés, hogy ha nem ez a legszebb tér, akkor vajon melyik a legszebb tér? A Clark Ádám térről beszélünk. Hát az biztos, hogy a top 3-ban benne van. Hát tudja a Lánchidat, tudja a Budavári siklót, az Alagutat, 0 km követ, ott van fölötte a vár. És egy gyönyörű meghitt tér. Úgyhogy talán az, hogy ebbe a térben mit építenek, az a legfontosabb városrendezési szempontból. Ezen a téren épül egy hotel, amint a táblák arról tanúskodnak. Nem is emlékszem, mióta épül, 4 vagy 5 éve, legalább. A Market nevű építőipari cég az, akit ezzel az építkezéssel megbíztak, és ez a cég fennen hirdeti magáról a helyszínen, hogy építeni szeret. Ugye ez a szlogenjük, Market, építeni szeretünk. Kedves Market, az lenne a kérdésem, hogyha ennyire szerettek építeni, akkor miért nem építetek? Ki akadályoz meg titeket ebben? Vagy lehet, hogy mi nem értjük ezeket az új marketing trendeket, vagy ezeket az új modern szlogeneket? Tehát lehet, hogy az építeni szeretünk szókapcsolatot azt valójában úgy kéne értelmezni, hogy mi rombolni szeretünk? Mert lebontani azt már sikerült a helyén lévő épületet, újat még nem sikerült a helyére építeni, mert tökre mindig azt érzem meg gondolom, amikor az van kírva, hogy építeni szeretünk, hogy ők biztos szeretnek építeni. De ez egyszerűen nem lehet így, mert hiszen még semmit nem építettek. Én meg a Clark Ádám teret szeretem. Azért nincs annyira sok szép tere ennek a városnak. Nekem annyira nem mindegy, hogy mi történik pont ezzel a térrel. Ha ők annyira szeretnek építeni, akkor miért nem építik fel azt a hotelt? És miért hagyják ott azt a telket teljesen üresen fél évtizedre? És egyébként, meg ha ott hagyják azt a telket, akkor legalább ne legyen már pofájuk ahhoz, hogy kiírják a palánkra, hogy ők építeni szeretnek. A város legexkluzívabb helyén egy reklámfelületet használnak arra, hogy fennen hirdessék magukról, hogy ők építeni szeretnek, miközben bitorolják azt a helyet, ahelyett, hogy építkeznének. Hogyha én lennék felelős ezért az építkezésért, akkor valószínűleg az első dolgom az lenne, hogy leszedetném a táblákat, amire az van írva, hogy építeni szeretünk, mert annyira kínos. Utána a második lépésként leszedném a saját nevemet, hogy senki ne lássa, hogy én vagyok felelős azért, hogy itt 4-5 éve nem történik semmi. Biztosan megpróbálnám elrejteni, itt nincsen semmiféle építkezés, hát valamit folyik a háttérben, amiről nem érdemes tudnotok, de hogy ők büszkék. Hát én vagyok az, aki itt nem csinál semmit, és én mit hirdetek magamról? Hogy építeni szeretek? Tehát az a gyönyörű, amikor ennyire felszabadultan az arcodban röhögnek, és azt mondják, átvertünk, mert szeretjük. Ez egy marketing blog, és ti talán azt gondoljátok, hogy mit keres ez a tematika ebben a blogban. Mi ritkán foglalkozunk építészettel, meg városképrendezéssel, meg tervezéssel, de itt mi éppen a szlogenről akarunk beszélni, ami a szlogen, mint tudjuk, az arculatépítésnek az alapja. Ez a szlogen, mi szerint építeni szeretünk, és a város legszebb terén lévő fél évtizeden keresztül teljesen elhagyatottan, teljesen elhanyagoltan álló telek szakadék méretű ellentmondást hordoz. A szlogen állításai, meg a cég hétköznapokban betöltött szerepe, a teljesítés valósága és az állítás hazugsága között milyen mélységes mély szakadék tátong. Erről beszélni kell. Ez mutatja azt, hogy a marketing világa az egy légvár. Olyan légvár, amilyen a Clark Ádám téren épül. Körülbelül mire számíthat az ember egy olyan cégtől, amelyik ennyi erőfeszítést rak bele a szlogen megválasztásába? Körülbelül egy 6 éves retardált kisfiú színvonalát tudja ez a szlogen megütni. Papa, az ott micsoda, amit épül? Hát ott majd épül egy épületfilm is. Miért azok építetik, akik ott építik? Hát biztos szeretik építeni. Akkor ők építeni szeretnek, papa? Tehát körülbelül ez az a színvonal. Kedves marketingesek, körülbelül mennyire bulisztátok át azt az éjszakát, amikor ez a csodálatos szlogen megszületett? Körülbelül mi az a mennyiségű pia, ami után ez a fajta igénytelenség elönti az ember? Most így szerintem helyből az összes ismerősünk 8 vodka után tudna 3 normálisabb szlogent mondani. Teret adunk vágyainak. Az illúziókat formáljuk valósággá. A geometria szenvedélyesei vagyunk. Junkie kíváncsiságból kérdezem, mi az a mennyiségű drog, illetve pia, amit a fejembe kell tölteni ahhoz, hogy erre a flatline-os agyi színvonalra eljussak? Nem lehetett volna kevesebb energiát belerakni a dologba? Tehát építkezünk! Épít! Szeret! Téglából! Léteznek ilyen retardált szlogenek. Ott van például a Renault, amelyik azt állítja magáról, hogy autókat alkotunk. Ez nagyon-nagyon erős állítás, valóban. És ezt ki nem tudja a Renault-ról? Ebben szerepel bármi a Renault-val kapcsolatban? És nem azt mondja, hogy
jó autókat alkotunk, vagy szép autókat alkotunk, vagy környezetbarát autókat alkotunk. Autókat alkotunk. Végül álmodjuk szellemünk képernyőjére azt a Clark Ádám teret, amit ez az építkezni szerető cég majd elkészít nekünk mikorra is? 20-30 év alatt talán elkészül. Ehhez talán az kéne, hogy elkezdjenek építkezni. Mondjuk az építkezni elkezdünk szlogent ajánljuk a figyelmükbe. Mi lenne velünk, ha ez a cég nem szeretne építeni? Hol tartana ez az építkezés? Nagyon nagy szerencséje ennek a városnak és a város lakóinak, hogy a market szeret építeni. Miből következtethetünk arra, hogy hogy fog kinézni ez az épület ott a Clark Ádám téren? Nézzük meg a market székházát. A market székháza íme. Így néz ki. Erre számítsatok a Clark Ádám téren. Egy újabb Calvin tér születésére számítsatok a Clark Ádám téren. Hogy néz ez ki? Ez az épület. A marketnak a honlapján van számos egyéb épület is. Épített már a market mindent. Tesco-t, Baumaxot, Electroworldöt, logisztikai központot, bizniszparkot, Foton, a Gorenje török-bálinti raktárépületét, Happy Boxot, még egyszer Boxot. Tehát ezek kocka alakúak mind. Tényleg, nem tudnátok mást hazudni, most komolyan. Nem szerettek építeni kockákat, szerettek felhúzni, ennyi, hát ezt se kell szégyelni. Csak nem mondjátok azt, hogy szerettek építeni, mert látszik, hogy nem szerettek. Nem szeretitek elkezdeni, nem szeretitek folytatni, nem szeretitek befejezni. És ha befejezitek, azt meg mi nem szeretjük, mert már túl sok kockát csináltatok. Hát mi nem ezt álmodjuk a Clark Ádám térre. Legalább sebeznék meg rendesen a város testét, de még ahhoz is lusták. És akkor végül nézzük meg a székház előtt található kis figurát. Ez a cég is felépítette a maga szobrát, a maga emlékművét, a saját székháza elé. Még ezt a rohadt szobrot se tudták normálisan megcsinálni. Hát, hogy néz ez ki? Nem tudták lekenni zöldre? Hát ez a figura, ez zöld az ő logójukban, és betonvasból kivágták, kikúrták oda a térre, és le se kenték zöld festékkel. Tehát ennyire igénytelen banda ez, hogy annyira nem vették a fáradtságot, hogy kinézzen valahogy, hanem a vasbeton valóságában ott hagyták nekünk. Tessék, ezt szeretjük építeni. Market, jó lesz ott, hagyd rohadjon.